Számtalan területen kipróbálta már önmagát, de egy dologtól nem kanyarodott el a politikától. Miért fontos ez az ön életében? Tulajdonképpen azért fontos, ahol itt állunk. Az az igazság, hogy itt telt el az életem, itt nőttem fel, ebben a környezetben. Sümeg nekem nagyon sokat jelent, a szülővárosa mindenkinek nyilván sokat jelent, de ebben talán megegyezhetünk, és mindenki megegyezik, hogy ez maga a csoda, ez a környezet. Itt a templom előtti tér, a püspöki palota, az egész város a hangulatával. Itt nőttem fel, gyerekként itt kóboroltunk, itt játszottunk, és hallottam a sümegi történeteket, a történelmünket, amit hál' Isten nem sikerült tönkretenni, még a kommunista rendszerben sem. Itt hallottam arról, hogy a püspöki palotában, amikor 45-ben bejöttek az oroszok, hogyan bújtak el, hogyan bújtották el a nőket a katonák elől. Tehát minden ide köt az egész életem. És amikor én kapcsolatba kerültem a politikával, akkor is az volt a legfőbb motivációs tényező, hogy végre sümegen tudjunk segíteni egy olyan összefogással, hogy valóban fejlődjön ez a város, és elfoglalja azt a helyet, azt a méltó helyet a magyar városok között, ami szerintem megérdemelni. Én életem egy szakaszát Budapesten töltöttem, ott jártam egyetemre, meg ott is dolgoztam, és volt egy fél év például, amikor Szentendrén éltem. Ha Szentendrén kimentem a templomtérre, mindig az jutott eszembe, hogy milyen jó lenne, hogyha olyan nyüzsgés lenne 10-20 év múlva egyszer sümegen, mint ott például Szentendrén, mert akkor is úgy éreztem, most is úgy érzem, hogy Sümeg sokkal méltóbb hely lenne, sokkal nagyobb adottságai vannak, mint Szentendrének, és ezeket az adottságokat nem használtuk ki. Hogyha szétnézünk a városba, akkor számos olyan pontot láthatunk, ami mondjuk az ön munkájának az eredménye, vagy része van benne. Mi az, amit még polgármesterként szeretne elérni? Mindenképpen azon szeretnék változtatni, hogy vége legyen ennek a korszaknak, amikor a kommunikáció a fontos. Én úgy értékelem az elmúlt 4 évet, hogy tulajdonképpen nem történt semmi, csak kifelé mutattak valamit. Tehát, ahogy mondtam, a kommunikáció az nagyon profi volt, el kell ismerni, de tulajdonképpen mögöttes tartalom nincs. Én meg szeretném ezt fordítani. Én egy olyan együttműködésre törekszem, egyrészt azokkal az emberekkel, akikkel most egy csapatot alkotva elindulunk a választásokon, hogy mindent megbeszéljünk, és valóban jussunk egyről a kettőre, de természetesen a város lakosságával is, tehát egy valódi kommunikációt szeretnék kiépíteni az emberekkel, a sümegi lakosokkal. Ez szerintem a legfontosabb, és a céljainkhoz egyébként csatlakoztak már. Nyilván a legeslegfontosabb, ahogy ezt már sokszor elmondtam, az, hogy egy élő várossá tegyük Sümeget, és ehhez hozzátartozik az, hogy végre legyenek munkahelyek, végre beinduljon a turizmus itt, ezen a téren például, ami mögöttünk látszik, tehát a rendezvényturizmus, és néhány éven belül egy pezsgő élet lehet itt Sümegen, és lesz is. Csak ehhez össze kell fogni. Ahogy én már többször megfogalmaztam, mindenkire szükség van. És valóban szükség van mindenkire, és nem csak a politikusokra, vagy az úgynevezett politikusokra gondolok, hanem a sümegi emberekre. Most zajlik egy választási kampány, ennek megvannak a maga szabályai, a maga törvényszerűségei. De október 13-án, hogyha felébredünk, akkor én arra kérnék mindenkit, tehát a riválisaimat is, és minden sümegi embert, hogy akkor felejtsük el a múltat, és valóban dolgozzunk együtt, ezért a városért, mert ezt én nagyon komolyan gondolom, mindenkire szükség van, és mindenkire szükség lesz az elkövetkező 5 évben, mert ezt a lehetőséget, hogyha Sümeg nem használja ki, ami most az Európai Uniós fejlesztésekben benne lakozik, akkor nagyon attól félek, hogy végleg lemarad ebben a versenyben, a magyar városok versenyében. Ehhez kérem a támogatását a sümegi polgároknak, és még egyszer elmondom, valóban mindenkire szükség van.